Még csak nincs hang. Hang. Nem hallak titeket, csak ma ti hallatok engem. Azt is megoldjuk, és akkor kezdem. Így. Beti, mondja, valaki kapcsolja be a mikrofont? Mondjatok egy pár szót, hogy halljam, hogy Jó napot, Brékó, Brékó, itt vagyunk, itt vagyunk. oké, szuper, szuper. Jó, köszönöm szépen. Akkor oké. Akkor jó napot kívánok mindenkinek. Sziasztok, köszönöm, hogy itt vagytok. Hogy valaki itt van szombaton reggel, és nem azt a sok mindent csinálja, amit csinálhatna helyett, az egy hatalmas plusz, és én ezt mindig próbálom kihangsúlyozni, hogy ez le a kalappal. Tehát ezen múlik az, hogy a következő egy éved, 5 éved, 10 éved, vagy az életed hátralévő része milyen irányba megy. És én most nem csak arról beszélek, hogy itt mit tanulsz a nyumival kapcsolatban, hanem hogy mennyit teszel bele abba, hogy az életed milyen irányba fog menni. Mert most egyikünknek se azon múlik az élete, hogy mit csinálunk a 8 órás munkahelyünkön, ha van még 8 órás munkahelyed. Akinek van 8 órás munkahelye, nyomja egy 8-as léci a chatbe, csak hogy lássuk, hogy ki az a része a csapatnak, aki még 8 órás munkahelyen van. Van, aki már nincs, mert nyugdíjas. Nektek tök jó, elvileg, mert hogy van időtök. Van, aki, oké, sok 8-as. Tehát ez egy ilyen jó, stabil információ, hogy az életed minősége nem attól függ, hogy mennyit, hogy mit csinálsz a 8 óra alatt. És most lehet, hogy nem ez volt behirdetve, hogy én erről fogok beszélni, de tegyük föl, hogy a 8 óra alatt kétszer olyan jól csinálod a munkádat. Kétszer annyi pénzt kapsz? Nem biztos. Tegyük föl, hogy a 8 órát kitolod 14 órára. Másfélszeresét fogod kapni a fizetésednek? Nem biztos. Nem ez visz előre. Ami előre fog vinni, az az, hogy mit csinálsz szombaton délelőtt, edzel, fejleszted magad, olvasol egy könyvet, eljössz egy ilyen előadásra, elmész emberek közé, ahol megismersz új embereket. Megismersz új embereket. Megismersz új embereket. Ezen múlik a jövőd. Hogy a munkahelyed mellett azokat az embereket, most nem akarok jelzőket mondani, akikkel együtt vagy, azokon felül hány új embert fogsz megismerni a következő egy hónapba, a következő egy évbe, a következő 5 évbe? Az üzletednek a 95%-a, amikor azt mondod, hogy gyémánt vagyok, és így visszanézel, a 95%-át azoknak az embereknek nem ismered, nem ismerted, mielőtt csatlakoztál az üzlethez. Írjon a chatbe egy egyest, aki ismert engem, mielőtt elkezdte a nyúmit. Csak nézzük meg. Tehát ismertél engem, mielőtt elkezdted a nyúmit. Nem az, hogy láttál egyszer valahol egy videóban, hanem csak ismertél. Tehát tudtad azt, hogy ki vagyok, beszélgettünk, stb. Nézd meg, vagyunk itt 23-an, van eddig 2, és lehet, hogy nem is lesz több. 2 egyes van. Tehát a 23 emberből 22, még vagyok a 23. A 22 emberből 2 van, akit én ismertem az üzlet előtt. Akikkel most tudok dolgozni, akikkel most valamilyen szinten nem is az, a kemény mag, mondhatjuk így is, a csapatomnak egy részének a kemény magja, mert más gyémántok alatt már vannak más képzések, lehet, hogy éppen most per pillanat. Tehát erről beszélek. Tehát és a mai téma a névlista, és a névlistádon azok az emberek, hogyha te leülsz és írsz egy névlistát, azok az emberek, akikkel föl fogod építeni az üzletet, nagyon nagy százalékban nincsenek a névlistádon, akármilyen hosszú névlistát írsz. Nekem valószínű, hogy maximum 3 vagy 2 ember volt ebből a 20-ból, 24-ből, most már egyre többen vagyunk,
ezen a névlistán. Tehát ezzel együtt ez nem azt jelenti, hogy akkor minek a névlista, mert úgyis kell a névlista, mert vannak itt olyanok, akiket én úgy ismertem meg, hogy valaki által, akit én ismertem, elmentem valahova, megjelentem valahol, megismertem valakit, és most itt van és dolgozunk. Tehát, és nézzük ezt a névlistát. Ahhoz, hogy megnézzük, hogy hogyan csináljuk a névlistát, először nézzük meg azt, hogy miért. Miért kell névlista? És hogyha van ötleted, hogy miért kell a névlista, akkor írd most a chatbe. Szerinted miért fontos a névlista? Addig én iszok egy kis kávét. Miért fontos a névlista? Nézem a chatet, még nincs semmi a chatben. Jó, mondjuk időbe telik írni, akkor iszok még kávét. Kapcsolatfelvétel. Oké? Okay? Nyomonkövetés. Fejlesztés. Mit fejlesztesz? Felejtesz. Ja, felejtesz. Ez is igaz. Rendszerezés. Nagyon jó az is. Ehhez mind van köze. Tehát nem hiszed, hogy tudsz rosszat írni. Legyen egy elindulás alapom, oké? Okay? Kiindulás alapja, oké? Okay? Kapcsolat utánkövetés. Kapcsolatfelvétel utánkövetés. Oké, okay. Jó. Tehát ez mind jó. Én hozzáteszek egy pár gondolatot ehhez. Ebbe az üzletbe hogyan nevezzük a névlistát? Mi a névlista ebbe az üzletbe? Ha más üzletekhez hasonlítjuk, mondjuk egy lángososhoz, vagy egy autószerelőműhelyhez, mi ez a névlista? Ez a tőke. Gyula mondja. Ez a tőke. Hogy szeretnél elindítani egy lángosost? 5000 forinttal, vagy 150 000 forinttal? Most csak mondtam egy számot, most 150 000-ből se lehet lángosost csinálni, meg 5000-ből se. Minél nagyobb a tőkéd, egy indulásnál, egy üzletindításnál, annál lazábban állsz hozzá a dolgokhoz, annál kényelmesebben, annál inkább nem kapkodsz, annál inkább jobban érzed magad a kezdéssel, hogy figyelj, van miből építkezni. Ebből a névlistából fogunk elkezdeni építkezni. Most az mindegy, hogy a végére az jön össze, hogy mégse ezekkel az emberekkel építed az üzletet, de ezzel kezdesz el építkezni. És az a fontos, hogy ez az lista ne csak a fejedbe legyen. Mert ha a fejedbe van, akkor nem tudsz vele dolgozni, ez az egyik. Nem gondolod át az embereket, amikor leírod egy névlistára, átgondolod, egy kicsit rágondolsz erre az emberre, jönnek ötletek vele kapcsolatban, tehát ez fontos, hogy leírt. Na most én nem azt mondom, hogy most csinálj egy 5000 fős névlistát, mert a névlistának van egy olyan része, hogy az összes ember, akit ismerek, az összes e-mail cím, az összes telefonszám, az összes telefonomban lévő kapcsolat, az összes Facebook kapcsolat, az összes Instagram kapcsolat, bárki, akinek eddig írtál e-mailt, vagy fölhívtad, az potenciálisan ott lehet a névlistádon. Mindenki. Aki karnyújtásnyira van tőled, vagy bármikor volt ebbe az életbe, az rá tudott volna kerülni a névlistádra. Mert azt mondanak, hogy szia, én vagyok a XY, hogy hívnak, ki vagy, mit csinálsz, miért vagy itt, mi van veled, honnan jöttél, merre mész, és megismered az embert. Ha ezek az emberek rajta vannak a névlistádon, akkor van egy nagyon hosszú névlista, oké, okay. Viszont fontos csinálni egy aktív emberekből álló névlistát, akiket most meg tudsz keresni. Ez lehet egy 30-40-50 név. És ezt a 30-40-50 nevet lehet, hogy valakinek 100, mindegy, ezt te döntsd el, ezt ráteszed egy aktív névlistára, akikkel éppen dolgozol. És ezt egy hónapban egyszer, vagy bizonyos időnként lesz olyan név, akit erről ki kell húzni, nem ér rájössz arra, hogy basszus, annyira gáz az ember, hogy nem is akarok vele dolgozni, és ledobálod a névlistádról azokat az embereket, akikkel úgy érzed, hogy elakadtál. Vagy tudod azt, hogy ezt az embert most 2-3 hónapig nem fogom megkeresni,
akkor írj egy új névlistát, 30-40 ember, és ő már ne legyen rajta. Újabb 30-40-50 ember. Most nem akarok számot mondani, hogy mennyi, te döntsd el, hogy mennyi, de ne 10 emberrel csináld. És van egy ilyen hatalmas tömbnyi ember, több ezer is lehet, akik az összes ismerősöd, és ebből mindig kiveszel egy 50-100 embert. Most direkt más számokat mondok, hogy amelyik neked szimpatikus. És ezzel az 50-100 emberrel dolgozol. Ez a aktív névlistád. Azt is lehet mondani, hogy ha pénzhez hasonlítok, ez a zsebedbe lévő pénz, amit most tudsz használni. Az, hogy neked van pénzed, ami le van kötve a bankba, vagy van pénzed, ami be van fektetve egy autóba, azt nem tudod felhasználni a lángososhoz. Azt a pénzt tudod felhasználni, mert ott van a zsebedbe. Mi van a zsebedbe? Az, amit éppen fölírtál egy listára, akikkel éppen dolgozol. Nem mindenkivel kell dolgozni egyszerre, mert meghűlsz. Kiválasztasz 30-40-50 embert, és végigmész az összesen. És ki az, aki már érezte azt, hogy na, akkor csináljuk a nyumit, most akkor mit csináljak? Most akkor hívjak fel valakit? Mit mondjak neki? Ha érezted már ezt, akkor nyomj egy nullát, mert ez egy ilyen, jaj, ez a nulladik pont, mikor na, eldöntöm, hogy kéne csinálni valamit, de mit csináljak? Hogy csináljam? Kivel beszéljek? Mit mondjak neki? Mi van, ha kérdez valamit? Uh, mi van, ha nem ér rá? Úgyse veszi föl, bla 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 bla. És ez egy ilyen kis hang a fejedbe, Pirike 2, lehet, hogy valaki emlékszik. Jön sok hülyeség a fejedből, aki lebeszél arról, hogy csinálj valamit azért, hogy jobb legyen az életed. És sok ember ezekre a kis hangokra hallgat, és azért olyan az élete, amilyen. Szóval ezt hogy tudjuk kikerülni? Megvan ez az aktív névlistád, és mondjuk 10 embernek kiküldheted azt, hogy szia, 1000 éve beszéltünk, ha van egy pár perced, hívjál föl, kíváncsi vagyok, mi van veled. Ezt lehet formázni jobbra-balra, de ezt ki tudod küldeni bárkinek a névlistádon, ennek a 10-20 embernek. Hogyha régen beszéltetek, és ez igaz. Hogyha valakivel most ismerkedtél meg, akkor szia, örülök, hogy megismertelek. Jó lenne beszélgetni egy picit arról, amiről elkezdtünk beszélgetni, tehát visszahivatkozol arra, ami történt, és megkéred, hogy hívjon föl, amikor van egy pár perce. 40-50 emberrel ezt megcsinálod, valamilyen formában ezek a üzenetek kimennek, és ezt mi már csináltuk ilyen képzéseken, és volt, akinek lehet regisztrációja ebből. Kimennek az üzenetek, mit fog csinálni a telefonod? Elkezd csörögni, elkezdnek emberek visszaírnak, van, aki nem csinál semmit, oké? Okay? És ezen a kis listán meg tudod jelölni, hogy a Béla visszaírt, a Jenő nem csinált semmit, van, aki meg se nézte, és azokkal foglalkozol csak, akik reagálnak rád. Akik reagálnak rád, azokkal valószínűleg értelmes annyira, hogy van vele értelme beszélgetni, dolgozni vele. Aki nem reagál, az kuka. Az minek? Ha téged nem tisztel meg annyira, hogy te egy kedves, érdeklődő üzenetet írsz, és ő nem ír vissza, akarsz vele dolgozni? Mondjuk ez nem azt jelenti, hogy teljesen kuka az ember, de valószínű, hogy most most ezt így nagyon lazán mondom, ez ilyen belső kuka az ember, ez nem így, tehát ez azért több tisztelet van ebbe, de abból a szempontból, hogy mi tudunk vele dolgozni, most nem. És az is lehet, hogy neki most éppen a fogát fúrják egy fogorvosnál, és mikor ránézett a telefonjára, mielőtt beült a fogorvosi székbe, akkor azt mondta, hogy jaj, de jó, írt nekem a Gizike, és mire széttroncsírozták a fogát, meg bealtatózták, azóta úgy elfelejtette, hogy az a Gizike írt neki, hogy utána 3 hétig rá se néz. Tehát ne abból induljunk ki, hogy ez az ember mekkora az, hanem abból induljunk ki, hogy valami pozitívat tegyél oda, hogy éppen mit tudom, a piros lámpánál nézett erre rá, és utána 3 óráig nyomta a gázt, és nem figyelt arra, hogy te írtál neki. Tehát, mert hajlamosak vagyunk arra, hogy valaki megnézi, nem ír vissza, és akkor mekkora bunkó ez az ember, ez mekkorát csalódtam benned. Mi történt? Hát írtam neked, és láttad, amit írtam, és nem írtál vissza, és hát, és én most, jaj. És akkor ő meg, basszus, tényleg,
ne haragudj, azt sem tudom, mi van, érted? És lehet, hogy közben van egy 5 éves gyereke, és az játszott a telefonjával, és rákattintott, és úgy nézett ki, hogy ő most látta, és közben nem látta. Hát totál olyan dolgok tudnak történni, hogy el se hiszed. Az is lehet, hogy valaki ránéz a telefonjára, épp akkor állt föl a WC-ről, és belejtette a telefonját a WC-be. És nem hívott vissza. És nem találja a telefonját, és venni kellett egy újat, és az összes telefonszám elment. Most erre gondolj, akkor, amikor valaki nem hív vissza. Biztos a WC-be letette a telefonját. És lehet, hogy 10-ből 3-szor igaz. De ne abból indulj ki, hogy az ember ez ilyen szarvai nőttek, és ez ilyen gonosz ember, és nem érdekel, hogy mit csinálok én, és jaj. Szóval, tehát a lényeg, hogy van ez a 20-30-40-50 ember, és ezekkel elkezdünk kommunikálni. Mi történik ilyenkor? Most rajzolok, mert úgy szeretek rajzolni. Most körülötted van egy állóvíz. Abból a szempontból, hogy vannak ismerőseid, ezen a névlistán, most a nagy névlistáról beszélek, tehát itt vagy te, itt a közepén, ez vagy te, ja, ez még nem te vagy, várjál. Ez vagy te, ez se vagy. Várjál. Szépre akarlak rajzolni, ezért ez vagy te, ugye? És körülötted vannak az emberek. Ezekkel az emberekkel te találkozol minden nap. Ők a munkatársak, rokonok, stb. Ezek az emberek, akikkel minden nap találkozol. Én azt mondom, hogy ezeket az embereket hagyd békén. Ha most kezded az üzletet, ne velük kezd. Nagyon ritka az, hogy valaki a saját családtagjaival, a saját munkatársaival el tud indulni. Ezt várj ezzel. Ha nagyon 100%-ig magabiztos vagy avval, hogy ezek az embereket megszólítod, és ők pozitívan reagálnak, és stb., akkor ha 100%, akkor csináld. Ha ilyen 50%-ban vagy biztos abban, hogy ez egy jó ötlet, akkor ne csináld. És vannak azok az emberek, akik itt vannak körülötted, akiket ismersz, de nem találkoztál velük nagyon régen, mondjuk az elmúlt 1 évben beszéltél velük, és van egy nagyobb kör, akikkel meg nagyon rég beszéltél, de olyan rég beszéltél, hogy lehet nem is emlékeznek rád. És ezt így lehetne cifrázni ezeket a köröket, hogy most kik vannak még ebbe, és itt van rengeteg ember, nagyon-nagyon sok ember, akiket meg abszolút nem ismersz most. Ebből van a legtöbb, ugye? Ebből kicsit kevesebb, és van egy elég kevés ember, lehet, hogy csak 30-40 ember, akivel nap mint nap találkozol. Hetente legalább egyszer találkozol. Most ezeket hagyjuk békén, ezekkel majd elkezdünk ismerkedni, tehát ez a rész, ez a jövő zenéje, ezeket folyamatosan elkezdesz megismerni embereket, és behozod ezekbe a körökbe, egyre beljebb hozod ezekbe a körökbe az embereket. Ezeket békén hagyjuk, ezekkel föl tudod venni a kapcsolatot, ezekkel is fölhozod a kapcsolatot, és behozod egy közelebbi körbe. Innen is fölveszel kapcsolatot emberekkel, és behozod a közelebbi körbe ezeket az embereket. Ezt én most találom ki. Tehát ez nagyon jól hangzik, meg minden, meg úgy néz ki, mint hogy én rohadtul készültem volna, de ez most jött így, nem tudom honnan, hogy ezt így csináljuk. De ez történik, amit csinálunk. És utána az lesz, hogy egy másik kockán megmutatom, hogy mi a cél. Jelenleg egy csomó vesztes, szerencsétlen emberrel vagy körülvéve. Nézd meg, nem én találom ki, nézd meg, hogyha ez igaz. Van körülötted egy csomó ember, aki panaszkodik, nem megy neki, fáj, jaj, és nem úgy halad az életbe, ahogy kell. Ha úgy érzed, hogy van körülötted ilyen 10-15 ilyen ember, akkor nyomj egy egyest a chatbe. Ha van legalább 10-15 olyan ember körülötted, aki így vonszolja magát az életbe. Igaz ez, vagy nem igaz? Ha igaz, akkor nyomj egy egyest. Azért igaz, mert sajnos az embereknek a nagy többsége ebbe a körbe van. Oké, az egyesek alapján én azt tudom mondani, hogy fölrajzolok ide mondjuk csak egy 6-8 embert, aki ott van körülötted, és ezzel a negatív energiával bombáz, pessimista, beteg, stb. Na most ez a kapcsolatrendszered, ez a hálózatod most. Ez a te networköd.
Ezeknek az átlaga vagy te. Ez brutál, de ez van. Azoknak az embereknek, a legtöbb embernek, aki körülvesz, akire hallgatsz, akivel együtt vagy, azoknak vagy az átlaga. Mit csinálunk ezzel a névlistával? Átmegyünk a névlistán, végigmegyünk a névlistán, és megnézzük azt, hogy ezt a panaszkodó, szerencsétlen, mindig baja van, mindig beteg, horvát, akár, nem, milyen nevet mondjak, Mézga Gézát, ezt hogy tudjuk leváltani, és eltüntetni ebből az ismeretségi körből, vagy nagyon kitenni a perifériára, és helyettesíteni egy olyan emberrel, aki gyémánt akar lenni. Aztán megfogjuk a következőt, kidobjuk ebből a ismeretségi körből, vagy kitesszük a szélére, hogy ne legyen itt, és találunk egy másikat helyette, aki gyémánt akar lenni. És ehhez kell a névlista, hogy átnézzük azt, hogy melyik az az ember az ismeretségi körödből, abból a 200, 500, 600, 800 bármennyi emberből, aki lehet, hogy nem gyémánt akar lenni az első körbe, de lehet, hogy azt mondja, hogy figyelj, én ezeket a termékeket meg akarom vásárolni. Oké, akkor közelembe jöhetsz, akkor veled érdemes tartanom a kapcsolatot, mert tudsz gondolkodni. Van józan paraszti eszed, és még lehet, hogy ez is változik egy kicsit, és javulni tud. És a lényeg az, hogy ha amikor te leváltod az embereket magad körül, és az történik az életedbe, hogy itt vagy te, ne, mindig összekeverem őket, itt vagy te, és ezek az emberek, akik körülötted vannak, van belőlük 6, 8, 9, 10, mindegy, nekem most itt van 20, 21 veletek. Nekem 21 ember vesz engem körül, szombaton, reggel, akik lehet, hogy egycsillagosok, kétcsillagosok, háromcsillagosok akarnak lenni. Fókuszálok én azokra, akik panaszkodnak, akik negatívak, akik viszik az időmet, és semmi értelme? Nem. Én most arra fókuszálok, hogy ezekkel az emberekkel tartom a kapcsolatot, segítek nekik, hogy elérjék a céljukat. Mi történik velem? Segítenek nekem, hogy elérjem a céljukat. Ez a feladat. Ehhez kell a névlista, hogy megtudjuk, hogy kik azok az emberek, akikkel ezt a játékot tudjuk játszani. Baj az, hogyha valaki azt mondja, hogy nem érdekel, hülyeség. Nem. Ő csak betette magát a kvalifikációs rendszerbe, oda, ahova tartozik. Te nem tartozol azok közé az emberek közé, akikkel nekem érdemes foglalkoznom. Ezt mondja az, aki azt mondja, hogy nem érdekel. Hülyeség, MLM, nye. Ad magáról egy IQ-tesztet. Így a kezedbe adja, hogy szia, itt az IQ-tesztem, sajnos kétjegyű, tessék. És kész. Ez történik. Tehát neked ennek örülni kell, mert akkor tudod azt, hogy ezzel az emberrel nem érdemes foglalkozni. Angie nem bírja. Ne neves maga, én is elvetem magam. De ez egy játék. Ezt nem szabad szigorúan venni. Nem szabad azon gondolkozni, hogy melyik fára kötöd föl magad, mert 10 ember azt mondta, hogy nem érdekli. Megyünk tovább, és csináljuk, és azt veszed észre, hogy ezeket az embereket le tudtad váltani. Tehát akinek most van itt 4-5 üzlettársa, az elkezdett dolgozni ezen. És kinek van itt 4-5-6-8 üzlettársa, annak, aki 3 csillagos. Meglep? Ha neked lenne itt 6-8 üzlettársad, akkor te lennél 2 vagy 3 csillagos. Mivel nekem van itt 21 üzlettársam, vagy nem tudom, lehet, hogy valaki nem az én üzletem van, ezért én vagyok a legmagasabb szinten. Ez ennyi, ez csak matek. És amikor neked több üzlettársad lesz, mint nekem, magasabb szinten leszel az üzletben, mint én. Totál így van a dolog. És van olyan üzlettársam nekem, akinek az üzletébe több ember van, vagy nem is több ember van, mert azok átfedés van egyértelmű, de nagyobb az üzlete, mint az enyém. Van olyan üzlettársam, aki többet keres, mint én. Ez a matek, hogy ezt le lehet fordítani. Mert közelebb vannak hozzá ezek az emberek. Hogy értem ezt? Ha neked azok az emberek, akikkel dolgozni kell, a 15. mélységbe kezdenek el összegyűlni,
és egy csomó van a 15. mélységben, itt van ez az ember, és ő a 15. mélységben van neked, és ő összegyűjt maga köré, a saját üzletébe rengeteg embert, akkor ő többet fog keresni, mint te. Mert lehet, hogy neked csak ennyi ember van az üzletedben, közvetlenül, de neki van sokkal, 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 sokkal több. Igaz, hogy ők részei a te üzletednek, de ő mégis többet fog keresni, mert közelebb vannak hozzá ezek az emberek. Neked 15. mélységben vannak, neki meg 4., 5. mélységben. Van felvétel. Oké. Tehát ezért ez történik a névlistával. Ezért kell a névlista, hogy ezt folyamatosan menedzselni tudjuk, hogy ki az, aki kiesik ebből a körből, és ki az, aki bekerül ebbe a körbe. Ki az, akivel foglalkozni kell, és ki az, akivel nem szabad, tilos foglalkozni. És azokkal az emberekkel, akik negatívan állnak ez az egészhez, vagy hozzád, vagy lebeszélnek, vagy viszik az energiádat, az idődet, tilos foglalkozni. Mert mit akarunk elérni? Azt akarjuk elérni, hogy a mi energiánk magasan legyen. Tehát azt akarjuk elérni, hogy az energiánk magasan legyen. Amikor elkezded az üzletet, akkor ezeket a tollakat mindig meg kell találni itt. Amikor elkezded az üzletet, itt, akkor van egy bizonyos mennyiségű pénz, amit keresel, ugye? Van egy bizonyos mennyiségű baráti kör, egy bizonyos minőségű baráti köröd. Van egy időbeosztásod, amiben benne van a munka, meg a munka, meg a munka, meg a problémák, és ki az, aki a múlt hónapban 3 hónapot nyaralt? A múlt évben, bocsánat. A múlt évben, aki 3 hónapot volt nyaralni. Van köztünk olyan, aki 3 hónapot nyaralt a múlt évben. Nem biztos, hogy van. De ha nem 3 hónapot nyaraltál, akkor lehet, hogy egyet, vagy lehet, hogy 1-2 hetet. Mindegy, van benne egy nyaralás. Ez hogy nyaralás. Ez a nyaralás, ez egy nagyon pozitív energia. Egyetértünk? Föltöltődik az ember, kinyílik a világra, olyan élmények érik, amik még lehet, hogy soha, sőt, szinte 100%, hogy soha nem tapasztalt élmények, visszamész ilyen gyerekbe, hogy úristen, nézd, hú, ilyet sem láttam még, és így visszamegyünk a gyerek energiára, hogy minden új, minden érdekes, hú, de frankó, és az 1 hét nyaralás, úgy érzed 1 hét nyaraláson, mint ha eltelt volna 3 év. Azt a rohadt életben mennyi minden történt. Most ez egy pozitív energia, de a nyaralás, itt, amikor valaki elkezdi az üzletet, akkor ez nem feltétlenül 3 hónap egy évbe, hanem valami kevesebb nyaralás. Na most ez egy energia, ez egy rezgés szint. Ez egy rezgés. Mindegy, hogy rajzolom a rezgést, ez egy rezgés. Mit akarunk csinálni? Fölmenni egy magasabb rezgés szintre, nem látom, amit rajzolok, lehet, hogy olyan is, ahol több a pénz, ez úgy alapból egy kicsit jobb rezgés. Azt mondják, hogy a legjobb fejfájás csillapító az egy köteg 100 000-es, vagy nem tudom, nagy bankó, köteg 20 000-es. Olyan emberekkel veszem magam körül, akik magasan rezegnek és gyémántok akarnak lenni, és ha csak azt nézzük, hogy a nyumival nyaralunk, akkor most ebbe az évbe, hogyha valaki jól csinálta az üzletet tavaly, akkor most el tud menni Barcelonába 3-4 napra, amit a nyumi fizet, 5 csillagos szálloda, bla bla bla, Barcelona, és talán el tud menni októberbe Cancúnba, Mexikóba 1 hétre, amit szintén a nyumi fizet, tehát legalább ez a 2 nyaralásod megvan, hogyha jól csinálod az üzletet. Hol rezegünk, milyen rezgés ez? Egy sokkal szebb rezgés. Egy ilyen, jaj de jó, kék az ég, zöld a fű. Egy ilyen rezgés. És nem ez a, jaj, probléma, hú, nincs pénz, sok hülye ember, fú, nyaraljunk 1 hetet, és akkor, tehát ez egy más rezgés. Most ez a cél, hogy fölmegyünk erre a szintre. Több területen, tehát ez most nem, több területen. Most ezek közül a területek közt nem úgy kezdjük, hogy akkor menjünk el nyaralni 3 hónapot, és akkor rendben jön az életem. Nem. Az a végeredménye lesz. Úgy se kezdjük, hogy hát akkor legyen most 100 000 dollár a zsebemben, mert most eddig csak 10 000 volt. Ezt se tudjuk csinálni. Nem az a belépő erre. Mi a belépő? Az emberek. Ez rajtad múlik. És az, hogy itt milyen emberek lesznek, az is rajtad múlik. Hogy tudjuk ezt elérni? Elkezdünk dolgozni ezekkel az emberekkel, kiszanáljuk azokat, akikkel nem lehet haladni az életbe, és helyettesítjük azokkal, akikkel lehet haladni az életbe.
És ez fogja meghozni a pénzt, és ez hozza meghozni a nyaralást, és minden mást, ami ebből az alacsony energiából egy magasabb energia. Hogy újabb az autóm, szebb helyen lakok, többet járok étterembe, kevesebbet mosogatok otthon, többet mosogat a mosogató az étterembe. Ez a lényeg. Nem ez a lényeg, mert sok minden lehet a lényeg, de megadom a gyerekeimnek, az ismerőseimnek, a rokonaimnak azt, amit kell. Én nekem az egyik nem is az, hogy de gondolj bele abba, van egy nagynéném, aki 86 éves. És nyugodtan bármikor meg tudom vele csinálni, és már többször megcsináltam vele azt, hogy oké, üljünk be a kocsiba, és elmegyünk vásárolni. És akkor vásároljál. És akkor ezt is, ja, hát akkor azt is vegyünk, akkor vegyünk kettőt belőle, és telerakjuk a kocsit, és én kifizetem, és boldog ő is, meg én is. És ez a lényeg, hogy annak tudsz segíteni ott és úgy, ahogy akarsz. És azt mondják, hogy a pénz nem boldogít. Mi a szarér adnak valamit a Tesco-ba, mint pénz? Ha én bemegyek a Tesco-ba, és elmondom nekik, hogy milyen jó fej vagyok, meg hogy mennyit szenvedtem az életembe, soha nem tudok telerakni egy bevásárlókocsit vele. Ez a rohadt pénz, erre szükség van. És nem is mondom, hogy rohadt pénz, mert ha nem vagy jóba a pénzzel, akkor nem lesz. Ha nem vagy jóba azzal a gondolattal, hogy vannak emberek, akiknek rohadt sok pénzük van, és mikor ránézel egy szép autóra, vagy ránézel egy szép házra, és nem jó érzést tölt el, hogy wow, ez kell nekem, akkor nem lesz. Akkor nem, egy negatív energiát belekeversz, és nem tud megtörténni. Tehát ha ide föl, kávé, bármilyen negatív energiát belekavarsz ide, ez elkezd rombolni, és lehúz. Ezekkel a dolgokkal kapcsolatban is. Szeretni kell az embereket, ha nem szereted az embereket, felejtsd el ezt az üzletet. Add vissza a termékeket, találj valami mást, menj el, valami más üzletet csinálni, mert itt nem lehet úgy embereket segíteni, nem lehet úgy embereket szolgálni, tanítani, tanulni tőlük, hogy utálom őket. Az a sok büdös ember. Így nem lehet hozzáállni. Tehát ezt szeretni kell. A pénzt is nem imádat, vagy valami ilyesmi, tisztelni kell, szeretni kell, meg kell érteni az energiáját. A pénz az egy energia. Amikor valaki azért kap pénzt, hogy bemegy reggel 8-ra, ott fizikai munkát végez, akkor talán a legláthatóbb az, hogy azért az energiáért, amit ő beletesz abba, hogy bemegy, az idő is egy energia valamilyen szinten, azt is beleteszi az időt, izzad, küzd, mozgatja a testét, mondjuk raktárba dolgozik, és dobálja a dobozokat jobbra-balra, egy hatalmas energiát tesz bele abba, hogy ott jobban menjenek a dolgok, és ezért energiát kap vissza, amit úgy hívnak, hogy pénz. Minél inkább ritka, minél inkább értékes, minél inkább hasznos az az energia, amit ő beletesz ebbe, annál több pénzt kap. Ha valaki gyémánt, mi az érték, amit ad? Összeköti a céget 5-6-800 vásárlóval, akik megveszik ezt a terméket. Gondolj bele, ez mennyi energia? 5-6-800 ember fölment a weboldalra, elkezdett kattintgatni, megrendelte a terméket, a céghez bement ez a pénz, ez kb. 50 000 plusz dollár, az a gyémánt. Ott a raktárosok elkezdtek dolgozgatni, berakták a terméket a dobozokba, és ez a 1000 termék ez kiment a postán keresztül lakásokba, ahol az emberek örültek neki, hogy megjött a termék, és megkapták azt, amit kértek. Egy gyémánt üzletben ez történik minden hónapban. És a cégnek ez megér 4-5-6-8 ezer dollárt havonta. Hogy az ő zsebébe befolyik 50. És ez egy jó csere. Kapok 50 000 dollárt azért, hogy kiadok mondjuk 5-6-8 ezret egy gyémántnak. Tök jó csere. Ha az a gyémánt nincs, akkor az üzlet nem épül fel. Akkor a cég nem kapja meg ezt a pénzt. Van egy csere. Ennyire értékes egy gyémánt. És ezt meg lehet nézni, hogy amit te most kapsz a Nyumitól, annyit dolgoztál, annyit segítettél neki.
Ilyen egyszerű. Ha többet fog segíteni a Nyuminak, a cégnek, több pénzt ad. Hogy fogunk többet segíteni a Nyuminak? Hogy ezeket az embereket, akik most lusták, nem csinálnak semmit, panaszkodnak, bla bla bla, amit ti mondtatok, ezt nem én találtam ki, lecseréljük olyanokra, akik szintén akarnak segíteni a Nyuminak. És velük együtt dolgozunk, segítünk nekik, képezzük őket, ha elesnek, akkor leporoljuk a térdüket, megsimogatjuk a fejüket, hogy tudjanak menni tovább, és és együtt dolgozunk. És hogyha valaki ezt túl komolyan veszi, akkor ez nagyon, de fájdalmas, ez az MLM üzlet. Mert komolyan veszed. Ha ez egy játék, oké, lapozzuk keresztül ezt a sok embert, ez egy pakli kártya. Nézd meg a névlistádat, vedd úgy a névlistádat, egy pakli kártya. Van benne, hány Jolly van egy pakliba? Aki tudja, az tegyen oda egy számot. Vannak benne Jolik. Tudjuk, hogy benne van. Mert általában úgy gyártják a paklit, hogy benne van a Jolly. Lehet, hogy forgatod a kártyákat, amikor felhúzol egy kártyát, és ez nem Jolly, akkor mi történik? Jaj, hát ez miért nem Jolly? Legyél már Jolly! Hát most mi ez? Figyelj, akkor mutatok még 3 videót, meg még beszélgetek veled 10 órát, hogy legyél már Jolly. Nem, ha ez a kártya nem Jolly, akkor dobhatod el. Teljesen mindegy, mit csinálsz vele. Nem Jolly. Puff, kész. Lehet, hogy akkor nem Jolly, de most a példa szempontjából ez így néz ki. Ránézel, és körülbelül a másodperc töredéke alatt tudod azt, hogy ez nem egy Jolly. Akkor nem udvarolok neki, hogy az legyen, nem rajzolom át, hogy talán akkor rajzolok neki egy izét, egy ilyen bohóc sapkát, akkor még belefér, leteszem, és megyek tovább, és megyek tovább, és megyek tovább, és amikor van egy Jolly, akkor örülök. Mikor nincs Jolly, akkor nem kapok szívrohamot, meg nem akarok harakirit végezni magamon, mert nem Jolly, mert tudjuk azt, hogy nem lesz Jolly, csak 4 van a pakliba. 10-ből körülbelül 1 ember lesz, akit az érdekel, vagy valami ilyesmi az arány. Tehát 9-re az nem Jolly. Tehát ne bánsd magad, ne harabdáld mit tudom én, a saját bokádat, ne szúrj ki magaddal azért, mert ez nem Jolly. Azt föl kell dolgozni. Oké, nem Jolly, kész, megyünk tovább, megyünk tovább, megyünk tovább. És azért van az, hogy minél közelebbi körből választod az embereket, annál nehezebb földolgozni, hogy ez nem Jolly. Minél inkább nem ismered az embert, annál könnyebb keresztül lépni azon, hogy oké, nem érdekli az üzlet, oké, menjünk tovább. Menjünk tovább, menjünk tovább. Na most bármi kérdés ezzel kapcsolatban, vagy bármi olyan, amit úgy gondolod, hogy hát mikor ezt csináltam, akkor azt éreztem, hogy bla bla bla, és minden, amit eddig mondtál, az úgy rohadtul nem arról szól. Tehát, hogyha úgy érzed, hogy azt, amit én mondtam, eddig nem tudod kapcsolni ahhoz, amiben te benne vagy problémába, akkor léci, dobd föl ide közénk, hogy mi az a probléma ezzel a témával kapcsolatban, amire úgy érzed, hogy még nem kaptál választ, még ez így kérdőjeles. Egy picit várok, hogy ez jöjjön az info. És ugyanakkor, hogyha valakinek van ehhez hozzátenni valója, tapasztalata, hogy ez hogy működik, hogy persze, ezt én láttam, megfigyeltem, egy ilyen példával, hogyha alá tudod támasztani, amit én mondtam, arra is vevő vagyok, akkor légy szíves, jelezzétek, hogy van ilyen. Be lehet kapcsolni a mikrofont. Tehát nem az a lényeg, hogy csak én toljam a rizsát itt, hanem tanuljunk egymástól. Tehát, hogyha valakinek van vagy kérdése, vagy pozitívan ezt alá tudja támasztani egy példával, akkor azt a példát én szeretném hallani. Vagy hát mi szeretnénk szerintem. Oké, Betty, mondjad? Természetesen, le vagyok nyűgözve. Nagyon köszönöm ezt a előadásodat, Peti, mert mi most itt ketten hallgatunk téged, és annyira jön a szembesítés, hogy mi az embereket szolgálni. Tehát ez pörgésbe vagyunk, tehát isszuk a szavaidat, sőt, potyogtak a könnyeink azoktól, amiket itt elmondani, mert ez az élet. Úgyhogy nem tudok más hozzámondani, csak ennyit tudok hozzámondani, hogy nagyon köszönöm. Ja, levettem a hangot is, meg a kamerát, és ezt nem találtam, hogy lehet visszavenni. Ja, köszi szépen, Betty. Oké. Nincs kérdés. Tehát amit eddig mondtam, az úgy mindent kipipált ezzel a témával kapcsolatban, te kis univerzumodban, hogy na most már akkor, gyerünk, csináljuk. Ez jó, hogyha ez igaz. Nem tudom, hogy mennyire igaz, de oké, legyen így.
ott van ez a lista. Ezt a listát, ezt a 30-as listát, ha átnézed, lesz olyan ember, akiről azt mondod, hogy ez nem biztos, hogy üzlet iránt érdeklődik, viszont valószínű, hogy a termék iránt fog. Tehát ezt te így el tudod választani saját magadnak, hogy kik azok, akiket a termékkel lehet megfogni, kik azok, akiket az üzlettel. Ez nem biztos, hogy így lesz, de neked van egy ötleted erre, hogy hogyan lehetne ezt elindulni. Tehát jó, hogyha van egy ilyen víziód, hogy tudod azt, hogy ezzel az emberrel most beszélni fogok. És hogyha mielőtt valakit fölhívsz, vagy mielőtt valakivel beszélsz, mondjuk azt mondtam, hogy küldjél üzeneteket. Az a legegyszerűbb egyébként, küldjél üzeneteket, nem kell tőle félni, nem tudnak megharapni, csak küld ki az üzeneteket, mindegyiknek írjál valamit. Szia, láttam a legutóbbi posztodat a Facebookon, tök aranyos az unokád, bla bla bla. Szia, látom, hogy kirúgtak a munkahelyedről, lehet, hogy tudok segíteni, van egy ötletem, beszéljünk. Szia, látom, hogy mentek nyaralni, én is jártam már ott, hogyha visszajöttetek, szóljál, beszéljünk. Ó, éppen itt ott vagytok, ahol én is jártam már, de aranyos, tudod, menjetek el ebbe a cukrászdába, tök jó, majd beszéljünk. És legyél kreatív, hogy hogyan tudsz annak az embernek akár segíteni is, még abban az első üzenetben is. Figyelj, látom, hogy mit én lerobbantál az autóval, van egy jó autószerelő ismerősöm, hívjál föl, hogyha tudok segíteni. Valahogy kapcsolódj hozzá ez az emberhez. Keverd föl magad körül az állóvizet. Mert ezek az emberek, mint az állóvíz, ott vannak az ismeretségi körödben, ott vannak, körülötted vannak igazából, de nincs semmilyen rezgés köztetek. Az ő szemébe te nem létezel per pillanat. Ebből kell kijönni. Ez egy nem lét, nem létezel. Ebből a nem létből kell kijönni. Hogyan? Úgy, hogy megtudjuk, hogy mi van vele, és megtudjuk, hogy mi tudunk-e neki tenni valamit, adni valamit, segíteni valamit, hozzátenni valamit az életéhez. És hogyha megtudtuk, hogy mit, akkor próbáljuk ezt odaadni. És lehet, hogy neki egy asztalos kell éppen. Akkor segíts neki találni egy asztalost, ha neked van egy asztalos ismerősöd. És örülni fog, és akkor, de jó, köszi, de jó, beszélgessünk, bla bla bla. Föleveled a kapcsolat, és innentől már nem nehéz szóba hozni, hogy na, és egyébként mi van veletek? Hogy van a bal lábad? Vagy most mindegy. És elkezdesz vele beszélgetni. És előbb-utóbb megkérdezi, hogy és te mivel foglalkozol? Te mit csinálsz? Veled mi van? És akkor, velem semmi, én csak tanulok, mint az őrült. Mit csinálsz? Tanulok. Tényleg? Te tanulsz? Mit tanulsz? Téged ez úgyse érdekel. Nem kell lenyomni a torkán. De már mit tanulsz? Hát figyelj, szerinted mit tanulok? Azt tanulom, amit mindenkinek tudni kell, hogy online hogy lehet pénzt keresni. Hát ez engem is érdekelne. Hát figyelj, azt tanulni kell. Na, majd beszélünk legközelebb, oké? Szevasz. Mit csináltál? Akkor a szöget vertél be a fejébe, hogy nem tud aludni. És lehet, hogy visszahív, hogy te mit tanul, hogy tanulsz, kitől tanulsz, mesélj már erről. És utána, ha fölmegy a Facebookodra most, ezek után, és azt látja, hogy nyumi flakon, neuroflakon, így fújom, úgy fújom, oké, nem érdekel. Ez hülyeség. Emelem. Elszúrtad, mert hülyeségeket posztoltál. Valaki csörög. Nem tudom. Ez biztos apám, mert ő szokott hívni ilyenkor. Nem ő, de mindegy. Ezt is kinyomjuk. Szóval, tehát ezért fontos az, hogy szinkronba legyen az, amit te mondasz az embereknek, azzal, amit posztolsz. Mert hogyha valakinek ezt mondod, hogy én elkezdtem tanulni, és ott van egy idézet, mondjuk egy olyan, hogy hogyha szeretnél kilépni a napi 8 órás mókuskerékből, akkor most találom ki, mondjál nekem 3 dolgot, amivel ezt meg lehet valósítani. És mondjuk ez egy ilyen kérdés a Facebookon az embereknek. Mondjál 3 olyan dolgot, amivel ki lehetne lépni a mókuskerékből. Kíváncsi vagyok, hogy kinek mi az ötlete. És akkor ezt kiposztolod, és az ember, akivel most beszéltél arról, hogy te tanulsz, fölmegy a Facebookodra, és utána lát egy ilyen idézetet, és akkor még jobban érdekel, az anyám, miről beszél ez az ember?
És lehet, hogy fölhív. És ezt az embert már nem lesz nehéz meghívni valahova, vagy nem lesz nehéz leülni vele egy kávéra. De hogyha te tele vagy flakonokkal posztolgatsz, hogy meg olyan dolgokat posztolgatsz, amiből egyértelmű, hogy te valamit el akarsz adni, akkor ezt az embert nem fogod tudni elérni a telefonon többet. Nem veszi föl, mikor hívod. Na, azért hív, hogy eladjon valamit. Kész, vége. Tehát a Facebookodon arról posztolsz, hogy te milyen jól nézel ki, hogy néztél ki előtte, és hogy nézel ki most, milyen rendezvényen állsz ott valakivel, nem egy gyumiflakon előtt, egy vacsorán vagy valakivel, egy idézetet posztolsz, ami elgondolkodtatja az embereket, kérdéseket posztolsz, amire elindul a válasz, és az emberekből kihozol egy ilyen válaszolni akarnak valamire, és akkor ott posztolgatnak, meg ott csicseregnek alatta. Nem a Magyar Péterről posztolsz, meg az Orbán Viktorról, mert egyből lefelezed, most már lehet, hogy nem lefelezed, mert az egyik oldalon többen vannak, de nem jó, tehát ezt felejtsd el. Ne a Fradiról posztolj, hogy mekkora hülyék a Fradis szurkolók, mert azzal is lefelezed az ismerőseidet. Tehát ne keveredj bele se politikába, se sportba, ne foglalj állást ott fönt. Meg lehet a saját véleményed, legyen, sőt, legyen. De ne posztold ki, mert nekünk tök mindegy, hogy tőled a neurót egy fradista veszi, egy honvédos, egy dózsás, vagy egy Barcelona szurkoló veszi. Nem mindegy. És az is mindegy, hogy milyen politikai a fáj a lába, vegye meg. Itt csak az az egyetlen kritérium. Kinek van szüksége a nyumi termékekre? Aki lélegzik. A többieknek már nem kell. Azokat ne hívd meg. ők lekésték. Majd legközelebb, a következő körben majd jobban csinálják. Most mindenki nevet, vagy csak az a három ember, akit én látok? Oké. Okay. Ja, ez Oké, szomorúan nem jó csinálni ezt a bizniszt, hogy szeretnék eladni neked egy terméket, glutation, így nem lehet csinálni. Oké. Okay. Bármi kérdés, ha van kérdésetek, írjatok kérdést, jó? És akkor én most összerakom magam újra, és akkor folytatjuk. Tehát, tehát az a lényeg, hogy megmozgatni ezeket az embereket a névlistádon, és nem azzal megmozgatni őket, hogy tudok eladni ma 3 terméket. Nem érdekes. Ne azzal kezd. Hogy tudok beregisztrálni ma valakit? Hogy tudok beregisztrálni ma valakit? De ne is gondolj rá. Az első cél, amit elindulsz az üzlettel, hogyan tudok beszélgetni 100 emberrel. És van, aki ezt megcsinálta, és beszélgess róla, vele mi van, hogy érzi magát, mi történik, hol volt, hova megy nyaralni, hol volt síelni, mik a tervei, miért nem működnek a dolgok, amit azt mond, hogy nem működik, akkor az miért nem működik? Beszélgess vele. És ha ezt őszintén tudod csinálni, és ő nem azt érzi, hogy valami hátsó szándékkal, és ilyen furcsa neki, hogy eddig nem láttalak 10 éve, most mit érdekel téged, hogy velem mi van? Tehát, hogyha ez jön le belőle, akkor rosszul csinálod. Tehát, és nem ő hülye. Tehát soha ne abból induljunk ki, hogy a másik ember hülye. Mert ha ebből indulunk ki, akkor nem tudsz fejlődni. Neked olyan jónak kéne lenni, hogy bármilyen hülyével tudj beszélgetni legalább 3 percet, amíg rájössz, hogy az. Mert ez fontos. És amikor érzed, hogy ez az ember tényleg nincs egy hullámhosszon, és ne is nevezzük hülyének, mert az kicsit durva. Tehát, hogyha azt érzed, hogy nem vagy vele egy hullámhosszon, és ő nagyon alacsonyan, olyan szinten rezeg, ahol te nem szeretnél, vagy nagyon elégedetlen az élettel, bele van keseredve a dolgaiba, akkor adj neki egy kis lökést, adj neki egy szikrát, hogy lehet, hogy kicsit följebb jön, de ne tegyél bele túl sok időt. Mert akkor téged elkezd lehúzni. És ez nem olyan, hogy én erős vagyok, én tudom, mit csinálok, engem nem tudnak lehúzni a negatív emberek. Ilyen nincs. Ez olyan, hogyha én megfogom ezt, ez egy alátét. Ez egy ilyen, erre lehet tenni a kávésporrat, hogy
Ez egy ilyen. Ha én megfogom ezt, és fogok egy kalapácsot, és elkezdem ütögetni, olyan nincs, hogy ez nem változik. Lehet, hogy még használható marad, lehet, hogy még semmi baja nincs, ugyanúgy csinálja a funkcióit, de a nyomai a kalapácsnak ott lesznek. És mikor te egy negatív emberrel találkozol, ugyanezt történik. Tudsz működni, tudsz haladni az életbe, de a nyomai ennek a negatív annak ott vannak az univerzumodban. Egy kicsit más, hogy beszélgetsz a következő emberrel, egy kicsit más lesz a napod, egy kicsit befolyásolja az energiáidat. És hogyha te, gondolj bele abba, hogyha te veszekedtél valakivel egyet, mert az előfordul néha, és utána egyből valaki fölhív, hallja a hangodon, hogy valami gáz van. És most egy veszekedés az egyértelmű, az egy ilyen nagy, ilyen energia, de hogyha csak egy picit valaki éppen nemet mondott neked, vagy lehúzott valamivel, vagy elvette a lelkesedésedet, akkor már a következő beszélgetésben ez az energia ott tud lenni. Ahhoz nagyon ott kell lenni a szeren, hogy ezt te így teljesen elvonatkoztasd magad ezektől a negatív dolgoktól, amik történnek veled. És lehet, hogyha te most kapsz 3 nemet, vagy ha 3 ember elmondja, hogy mennyire nem érdekli az üzlet, akkor kell egy, jaj, vegyünk egy mély levegőt, sétáljunk egyet, nézzünk meg egy felvételt mondjuk a linkfából, nem egy buta dolog, hogy visszadob magad a rendes energiába. Egy pozitív energiával ezt kompenzálni kell, hogy újra ott legyél, ahol lenned kell. Tehát mikor ilyen negatív dolgok történnek, akkor a mérleghinta elbillen, és neked pozitív dolgokat kell tenni a másik oldalra, hogy visszahozd magad. Ha játszol egy kis kutyával ilyenkor, egy picit, lehet, hogy az elég. Mert az egy hatalmas pozitív energia, vagy egy kisgyerekkel játszol. Az elég, hogy hopp, visszahoz. Ha kimész az erdőbe, sétálsz egyet, visszahoz. Ha megfogsz egy jó könyvet, és elolvasol 2-3 oldalt, visszahoz. Most ugye a könyvekről eszembe jutott 6-8 dolog, amit mondhatnék. Mondjam? És az a lényeg, hogy hozd magad vissza ebbe az energiába, és ha 3 emberrel beszéltél, és mind a 3 elküldött valahova, ne indulj el, hanem várj egy picit, hozd magad újra vissza, beszélj a szponzoroddal, ez egy nagyon jó pont, hogy beszélj a szponzoroddal, nem feltétlenül arról, hogy képzeld el, 3 ember azt mondta nekem, hogy jaj, és akkor most már a szponzorodat is elkezdted lehozni. Tehát mikor, mondjuk ki magyarul, mikor szar van a palacsintába, akkor nem az a lényeg, hogy te a szponzorodnak elmondj mindent, hogy képzeld el, hogy jaj, hanem hagyd, hogy beszéljen. És az ő pozitív energiája fölhozzon téged. Annélkül, hogy te elmondanád minden egyes részletét annak, hogy kergetetted meg egy kutya, amikor becsöngettél valakinek, hogy el akarod adni nekik a terméket. Tehát nem az a fontos, hogy te mondd el a negatívat, az a fontos, hogy megkapd a pozitívat. Tehát hagyd a szponzort beszélni. Kérdezz tőle valamit, mondjuk megkérdezted, hogy fél, mit csinálsz akkor, amikor 3 ember elküldött a francba. És akkor mondja el, és akkor ez fölhoz téged. Nem azt fog fölhozni, hogy elmondod részletesen szóról szóra, hogy az a 3 ember hogy küldött el téged valahova, vagy hogy nem vásárolt. Oké? Okay? Tehát a pozitív energiát nem úgy kreáljuk, hogy negatívat. Amiről kommunikálsz, abból több lesz. Ezt fölírhatod. Ez egy elég durva mondat, hogyha ezt valaki végig gondolja. Amire ráteszed a figyelmedet, amiről beszélsz, amin gondolkodsz, amitől félsz, attól több lesz. Ha te attól félsz, hogy jaj, akkor az be fog következni. Ennyi. Ha pozitívan állsz hozzá, és eszedbe se jut ez a dolog, akkor meg nem. A síelésnél van egy ilyen. A síelésnél az a legrosszabb, mikor valaki elindul, bemegy valahogy a fák közé, és azt nézi, hogy melyik fának ne menjen neki. Arra a fára, amire ránéz, neki megy. Tehát a síelésnél ez nagyon fontos, hogy ne a fákat nézd, mikor síelsz, hanem a fehér havat, és akkor arra fog vinni a lábad. Hogyha a fákat nézel, neki mész a fának. Nagyon durva. Ez ugyanolyan hasonló, mint hogyha a szomszédod, vagy a nagypapád, vagy valaki az a családba vesz egy autót, mindegy milyen márkájú,
És onnantól kezdve te ezeket a márkájú autókat fogod látni mindenhol. Úristen, mennyi van belőle. Amire ráteszed a figyelmedet, abból több lesz. Amiről beszélsz, abból több lesz. Ha negatívról beszélsz, terjeszted a negatívat. Ha pozitívról beszélsz, terjeszted a pozitívat. A névlistán mit kell csinálni? Mindenkivel el kell kezdeni beszélgetni, és megnézni, hogy ha te pozitívat adsz, pozitív jön vissza? Nem. Szevasz. Én érdeklődök felőled, szeretnék neked segíteni, haverkodni szeretnék, barátkozni szeretnék, te meg visszajössz így, nye. Szevasz. Adsz neki egy-két esélyt, még mindig nye. Kész, nincs rá szükség. Ahhoz, hogy te följuss erről a rezgésről erre a rezgésre, ő nem fog tudni segíteni. Ő pont abba fog tudni segíteni, hogy ott maradj, vagy lejjebb menj. És ezt úgy kell vigyázni erre, mint a táplálkozásra. Ha te megválogatod, hogy mit eszel, és nem minden szemetet eszel meg, akkor van esélyed egészségesebb lenni. És az emberek, van, aki, de megválogatom, hogy mit eszek. És akkor ez tök jó. De bekapcsolja a tévét, és megnézi a híreket. Próbálja emelni a rezgés szintjét az élelmiszerrel, meg a kajával, és talán rombolja a hírekkel. Gáz. Van, aki elkölt havi 100-150 ezer forintot arra, hogy púder, meg meg krém, meg maszk, meg mit tudom én mi, próbálja emelni a külalakját, és talán elmegy a McDonald'sba, hogy tönkre tegye a máját, meg az összes belső szervét. És ez kiül az arcára. Meg elmegy piázni, egész éjjel 3-ig, és talán úgy néz ki, mint egy boszorkány, de 150 ezer forintot meg elkölt arra, hogy jól nézzen ki az arca. Plastikai műtét. Aztán a következő hétvégén megint elmegy piázni, arra is elkölt 20-30 ezret, tönkreteszi a máját, az kiül az arcára, nem alszik egész éjjel, és mi a cél? Halljunk meg gyorsan, vagy éljünk sokáig, szépen. És konfliktus van. És az energiák, az egyik emelni próbálja, a másik rombol, és általában a rombolást gyorsabban és jobban csinálják az emberek. Az nem kell képzés. Az valahogy úgy megy. Amit könnyű csinálni, az rombol, amit nehéz, amihez fegyelem kell, az épít. Nem tudom, miért van így, de így van. A konditerembe könnyű lemenni, röhögcsélni, telefonozgatni, és akkor attól lesz egy sörhas. A konditerembe lemenni azért, hogy kockahas legyen, ahhoz izzadni kell, az kemény, az fáj, az rendszeresség kell, az vezetni kell, hogy mit csinálsz, meg stb. Most ezt nem úgy mondom, hogy nekem kockahasam van, de nem is akarok. Mert annyi időm nincs. Oké. Mennyi az idő? 11 óra van. Bármi kérdés, mielőtt ezt így lezárjuk? Nincs? Oké. Ha nincs kérdés, akkor köszi, hogy itt voltatok. Igen? Én annyit akartam hozzáfűzni, hogy én úgy szoktam lelkesíteni magamat, hogy amikor megyek megbeszélésre, akkor berakom a kedvenc zenémet. És akkor az felhoz egy olyan szintre, hogy utána úgy pesgek. És úgy áramlik belőlem az energia, és amikor leülünk, néha mondja nekem az illető, hogy jaj, úgy fáj a fejem, a francba. És akkor elválunk, beszélgetünk, akkor utána, mondom, fáj még a fejed? Mi van veled? Nem is mondod. Jaj, hallod, tényleg elmúlt. Úgy érzem, hogy feltöltöttél energiával. Úgyhogy többször ezt megkaptam. Na, ez Úgyhogy szuper. ezt a Azt másik mondtam, hogy üzletben hallottam, hogy a szponzor mondta, hogy amikor egy kicsit úgy érzed, hogy most erősnek kell lenned, és hogy az üzletet, hogy erősen el tud mondani, akkor rakd be, még addig még vezetsz, rakd be a kedvenc zenédet. És az föl fog hozni a olyan szintre, hogy sugárzol. Ennyit Oké, akartam köszi betenni. szépen.
Tehát van egy ilyen mondás, hogy kinek mi ringatja a hajóját. Hogyha neked ez, akkor ez. Lehet, hogy valakinek teljesen más. Tök mindegy. Ha megtaláltad azt, hogy neked mi a jó, az a lényeg, hogy te találd meg. Oké, bármi kérdés? Nincs kérdés. Oké, sziasztok, találkozunk. Ma van szombat, találkozunk hétfő este 8. Egy-két dolog még itt a végére, ezt is lezárjuk a felvételt. Tehát, ha a felvételről nézted, akkor köszönjük, hogy megnézted, és passzold át azoknak, akinek segíthet. Oké.